A német barátaink részben indulnak. Hans, hol van? Hans Norbert mozájdíja. Lehet, hogy még haza is akar menni, azt mondja, mi? Németországban. Ja. Nem akar itt tátrat verni, hogy gondoljuk nem akar. Ki van a navigátor? Barkari! Csiszi! Jó van! Bonzesz téged! Gyere! Nem. A küldőzsinór pedig nem eredti a járgányt. Mehet vissza! Azt mondja a navigátor, hogy mehet vissza. Ez van Sörlő! Ez igen. Bravo!